Üdv, Soma, ugye? Szervusz, igen én lennék. Te pedig Ida, ha nem tévedek. Igen, gyere csak be. Köszönöm. Örülök, hogy végre személyesen is találkozhatunk, és nem csak a hangodat hallom a telefonban. Igen, a bátyától már sokat hallottam rólad, de jobb most már, hogy nem csak az ő szavaiból ismerlek téged. Valóban sokat? Gondolom, Szabolcs sem a legjobbakat hangoztatta. Hát, ezt is azt is. De ne aggódj, azért vagyok itt, hogy segítsek. Amit szeretnék is megköszönni, főleg, hogy házhoz is kijöttél. És várj, ezt elveszem. Tudod, mostanság nem szívesen hagyom el a lakást, vagy megyek ki emberek közé. De ezt már is elpakolom. Köszönöm. Valami baj van? Nem semmi, ezt inkább beviszem a nappaliba, hogy így közelebb legyen, ha kellene, vagy ismi. Igen. Esetleg kezet tudnék mosni valahol? Metróval jöttem. Igen, persze, a fürdő itt van közvetlenül jobbra. Várj, felkapcsolom a villanyt. Szóval azt mondod, hogy nagyon mozdulsz ki? Hát maximum csak dolgozni, vagy más hasonló fontosabb dolgok miatt, de itthon mindenem megvan, szóval nem okoz gondot, hogyha nem járkálok el. Értem, persze. Leülhetek? Persze, nyugodtan. Kérsz valamit? Nem is tudom. Inni vagy enni? Túl sok mindennel nem tudok szolgálni, de valami egyszerűt össze tudok dobni. Nem, köszönöm. Ettem, mielőtt elindultam. De egy pohár vizet azért elfogadnék, köszönöm. Csak víz, ez megfelel? Uh-huh. Tessék. Amúgy bátyám mondta, hogy ez a találka sokat segíthet mindkettőnknek. Nem igazán értem, hogy itt pontosan mire gondolt. Nos, igen. Tudod, jelenleg a mesterem vagyok. Pszichológián, sotén. És dolgozunk egy komolyabb projektsorozaton odabent. Ezért is örültem különösen, amikor megkerestél a helyzeteddel. Pontosan mi a projekt témája? Az emberi ragaszkodás, és annak a hatása a mentális egészségre nézve. És úgy gondolod, hogy ez a mai majd fog tudni segíteni? Vagy akár a helyzetet megérteni? Szeretném megpróbálni. Kezdhetjük? És hogyan? Nos, először arra szeretnék megkérni, hogy meséld el nekem egy napodat. Kikkel vagy, mit csinálsz. Ragadj ki egy napot erről a hétről, és mondd el, hogy mik történtek. Igazából minden napom ugyanolyan, ha jobban belegondolok. Megvannak a szokásos kis teendőjeim, mint bárki másnak. Főleg amióta párommal összeköltöztünk, azóta kis saját szokásaink is egybemosoltak. Ami persze remek, csak nem is tudom. Azóta olyan, mintha más életet élnék. Azóta minden reggel ugyanazzal a szörnyű érzéssel kezdődik, hogy egyszer mindent elveszítek, ami korábban fontos volt számomra. Folytak Jelgava központjában és Vidzemében.
További híreink következnek a nyugati téri aluljáróban történt késelésről. Bíróság elé állítják Iblis Lukácsot, aki 2 évvel ezelőtt egy este folyamán brutális módon gyilkolt meg egy férfit a nyugati tér aluljárójában. Iblis az áldozatát 2-szer mellkason, ezután oldalba szúrta, majd többször fejbe rúgta. Letartóztatásakor a BRFK munkatársainak a vádlott ellenszegült bűncselekményét tagadta. Iblis előzetes letartóztatásba helyezték a törvényszék ítélethozataláig. Közben komolyabb radikális politikai megmozdulások történtek a gyilkosság utáni hetekben. A tüntetés hullámban mára már több mint 200 000-en vettek részt, annak fele a rendőrségi túlkapásoknak köszönhetően komolyabb sérüléseket szenved. Több tucat halálos áldozatról is érkeztek itt. És a napot többi része hogy szokott telni? Hát, többnyire ház körüli munkákat csinálom. Na persze csak a munkám mellett, de mindig van feladat, amit meg kell csinálni. Hiszen ha én nem csinálom, más se fogja. Nos, a párod, hogy is hívják őt? Oliver vagy Oscar? Otto. Nem, viszont én szívesen megcsinálom. Kicsit kikapcsol, tudod. Minden nap megrendem azokat a lapokat, amelyek az aktuális hírekkel foglalkoznak. És van bármi különösebb oka, hogy mindig 2 rendelsz? Hát először is magamnak, és persze Ottónak. Egyszer olvassuk egy időben, hogy hát ha valamelyikünk kiszúrja. Hisz több szem többet lát. Bocsánat, kiszúrja? Az igazság győzelmét. Értem. Említetted, hogy dolgozol. Ezt hogy tudod beépíteni a mindennapjaidba? Hát a munkahelyemmel szerencsém van, mert megoldható, hogy csak heti egyszer kelljen bejárnom a hivatalba, és a többi 4 napot itthonról távmunkával megoldhatom. Viszont az 1 nap pokolian nehéz. Csak arra kérlek, hogy ne menj sehová, jó? Ezután újabb 6 nap, csak te és én. Csak itt tudok rád vigyázni. Na és Otto? Ő nem dolgozott? Hát, tudod, ő nincs olyan állapotban, hogy dolgozhasson. Mondd csak, akadtak köztetek nézeteltérések Ottóval? Néha. Csupán amennyire természetes, bár nem igazán értem, hogy jön most ez ide. A kapcsolatunk igenis jól működik. Bántott téged? Ez mégis hogy jött? Mi közem mindehez? Nyugodj meg, Ida, csak szeretnék egy tisztább képet kapni.
Hát bármit is hordott össze neked Szabolcs, ez nem igaz. Otto sosem bántan engem. Ennek semmi köze Szabolcshoz. Csak azt szeretném megtudni, hogy hogyan került az a heg a bal alkarodra. Szabolcs mindig is utálta. Hogyan került oda az a heg? Egy véletlen baleset, nem szívesen beszélek róla. De azt leszögeztettem, hogy nem Otto műve. Otto szeret, és én is őt. Ő van a képen. Tudod, ő sohasem bántana. Sohasem hagyna el engem. Mi összetartozunk, nem tudnánk egymás nélkül élni. Én az övé, és ő az enyém örökre. Mesélj nekem egy kicsit Ottóról. Milyen ember volt ő valójában? Hát, ha egy szóban kéne összefoglalnom, akkor azt mondanám, hogy a tökéletes valaki, akit el tudok képzelni magam mellé. Egy életvidám, vicces, mellette pedig értelmes ember. Ilyen férfit is csak álmaiban kívántam volna, de most már az enyém. Sok lány próbálta már megszerezni magának, de sohasem sikerült neki. A hűség elengedhetetlen nálam. Mindig is az volt. Igazából a kapcsolatunk is erre a fogalomra épül fel. Kölcsönösen kitartunk egymás mellett. Mindig vesz nekem egy csokor tulipánt. Tulipánt. Valami baj van a virággal? Sosem szerettem igazán ezt a fajtát. Túl egyszerű. Semmit mondó, mintha nem lenne benne semmi kreativitás. Ennél már persze csak a rózsák rossz szavak, de valahogy sosem váltak a kedvencemmé. És miért nem mondtad meg neki? Dehogy is, nem kell. Ő mindig is boldogan hozta nekem a virágokat, és nem volt szívem elutasítani őket. Nem akarom még jobban összetörni a szívét. Értem. Mesélj kérlek, hogy szoktak telni az estéid? Mit szoktál csinálni? Hát mi Ottóval nagyon szeretünk táncolni. Minden este pontban 8-kor bekapcsol egy dalt, amire először táncoltunk. Miért pont 8-kor? Az egyetemi báron, akkor találkoztunk, és megmaradt az tradíciónknak. Na és mondd, Szabolccsal milyen a kapcsolatod? Hát Szabolccsal mindig is jó testvéreknek tartottuk magunkat, már kiskorunktól kezdve. Mindig segített nekem, kiállt mellettem, ha kellett, én pedig ott próbáltam segíteni, ahol csak tudtam. Feleségét is rajtam keresztül ismerte meg. Viszont miután összejöttem Ottóval, minden megváltozott. Nem tudta elviselni a jelenlétét. Mindig azt mondta, hogy rossz hatással van rám, hogy nem hozzám való. Mindig is próbáltam segíteni neked, a nehéz helyzetekben is melletted álltam, de ennek most vége. Én viszont azt nem értem, miért nem vagy képes felfogni, hogy csak boldog akarok lenni. Ennyire nagy kérés ez? Te vagy az egyetlen, aki nem tudja elfogadni ezt a kapcsolatot, mert mindig is gyűlölted. Az egyetlen. Ida, nézd már körbe. Kiket tudnám én megkérdezni? Nincs már senkit. Teljesen bezárkóztál, ez nem normális, amit csinálsz. Egy pszichés ügy vagy. Az, hogy magadtól próbálsz ellökni, az nem normális. Tudod, ez az egyetlen kapcsolat, ami felemel engem, amiben igazán teljesnek érezhetem magam. Milyen kapcsolatról beszélsz? Ida, annak már 2 éve. Tévedsz. Mert mi még mindig együtt vagyunk, és szeretjük egymást. Te őrült vagy.
Ez az utolsó próbálkozásom. Tudom, hogy nem akarsz szakemberhez fordulni, de ő hátra segített neked. Meg te is neki. Ha nem ismered be, hogy baj van, és nem hívod fel ezt a számot, akkor többé ne keres engem. Se a családomat. Ennyi volt. Halló, tessék, Szalai Soma. Haló, üdv! Én Kelemen ide vagyok. Jókor hívlak? Sürgős lenne. És akkor láttam Szabolcsot utoljára. Se hívás, se üzenet, semmi hírt nem kaptam róla. Pedig már annak is lassan egy hete. Szóval ez is aznap este történt, amikor felhívtál. Aminek mellesleg nagyon örülök. Ugyanúgy, ahogy örülök, hogy ezeket a dolgokat elmondtad nekem. Valóban. Félek, fogalmat sincs semmiről. Én viszont úgy gondolom, hogy igenis Kimehetnék egy pillanatra, csak szeretném megmosni az arcomat. minden rendben. Igen, persze, folytassuk csak. Akkor most úgy gondolom, hogy én következek. Ahogy így hallgattalak téged, felmerült bennem néhány kérdés. Mégpedig, hogy én mindvégig rólad kérdeztem, és nem rólatok. Kivéve amikor Otto volt a téma, persze. De te mindig többes számban válaszoltál. Továbbá merőben furcsa volt számomra a jelen idő használata, amikor Ottóról volt szó. Miért? Hiszen már eltelt 2 év. Ida, ugye te is tudod, hogy ez a kapcsolat már nem létezik, igaz? De mégis miről beszélsz? Honnan veszed ezt? Ida, tudom, hogy mi történt. Mint ahogy már mondtam, Szabolcsról sok mindent hallottam. Bármit is mondott, az hazugság. De amit az újságok meg a hírek mondanak, az nem. Tudom, hogy nehéz elengedni valakit, mit szeretsz. Én is tapasztaltam már ezt az érzést. Csak a probléma ott kezdődik, hogy te nem ismered fel, hogy ilyen helyzetbe kerültél. És a tulajdonságot másra hárítod. Például Szabolcsra. Ez nem igaz. Az elfogadása egy új helyzetnek sohasem egyszerű. Különösen, ha gyászról van szó. Tudom, hogy Otto már 2 éve nem él ebben a lakásban. Azokat a virágokat nem ő vette.
Otto soha semmi pénzért nem hagyott volna el téged. De az a késelő a Nyugatinál, aznap este elvette őt tőled. Egy tárcáért, amiben csupán 3500 forint volt. Ennyit ért egy élet. De ezt te is tudod. Hiszen máskülönben nem kerestél volna meg. Te is tudod, hogy végleg el kell őt engedned. Ő már nincs köztünk. Ő már elment. Azért hagytad ezt az üzenetet a noteszomban, mert felismerted, hogy segítségre van szükséged. Csak nem merted bevallani. Ezt nem én írtam. Tessék? Ezt nem én írtam. Hát akkor kicsoda? Hiszen csak ketten vagyunk. Nem, soha. Nem vagyunk. Otto még mindig itt van. Ő mindig is hozzám tartozott, és soha nem ment el minden. Én az övé. Ő az enyém örökre. Mégis mit művelsz? Te nem engeded el, nem igaz? Én csak boldog szeretnék lenni vele. Azt akarom, hogy minden olyan legyen, mint régen volt. Már nem lehet ugyanolyan, nem érted? Szagos, csak igaza, hogy tönkreteszel így magad. Nem hozzám tartozik. Szeretem őt. Ahogy ez a lányok se halásokat él tőlem. Te nem gyászolhatsz örökké. De ha szereted Ottót, akkor el kell engedned. Te már nem adhatsz neki megnyugvást, de... Őt a halál elvette tőled. Neki már nincs több lehetősége. De neked ott van a lehetőséged egy új életre. Egy jobb életre. Igaz az, amit Soma mondott. El akarsz hagyni. Emlékszem, amikor megismerkedtünk, és megfogadtuk egymásnak, hogy örökké együtt leszünk. De úgy tűnik, ezt nem tudtuk betartani. Tudod, én próbáltam azt az érzést kelteni, mintha minden rendben lenne, de semmi sem oké. De én próbáltam küzdeni érted, mint mindig. Akkor este is az aluljáróban. A testedet nem tudtam megóvni, de eldöntöttem, hogy a lelkedért harcolni fogok. Visszaad ezzel, csak tovább ártottam neked. Neked. Ahogyan nekem is tovább kell lépnünk. Szeretlek. Mindig is szeretni foglak. Én a tied. Te az enyém örökre. Emlékszel? Bocsáss meg nekem, kérlek.
look upon myself as rational and strong, and love was just a word in silly songs. But from that cursed day when you crossed my way, all my confidence was gone. I'm bewitched, bewildered, and utterly alone. And something's telling me it always will be you until the end of my days. And in my dreams I see how I finally find a way to show you how I long for your touch, knowing I'd be asking for much to get to have you in my arms, in my life, if only for a while. But something's telling me I am but a fool, 'cause that beautiful face will not ever be smiling at me, and you won't say all those little words I am longing to hear, those whispers at night, 'cause I fear some things are just never meant to be. Your love is not for me.